van érdeksérelmük, azt én nem vitatom, de hogy belerántották a tinédzser gyerekeket ebbe a dologba, ez egy nagyon sötét dolog, mert a 10 éveseket nem lázadásra kell először megtanítani, hanem először tanuljanak, de meg kell tanulni a tekintélyhez való helyes viszonyulást. A 15-16 éves korban már azt tanulja meg, hogy kell belemászni nálánál fontosabb, értékesebb embereknek a emberi méltóságába, és hogy kell széjjel taposni azt a trágár kifejezésekkel, akkor nagy baj van. Akkor ezek nem tanárok, hanem valami más kategóriához tartoznak. Ilyen rombolást nem lehet végezni a fiatalok körében. Valahogy az érdekeket másképpen kell érvényesíteni. És akkor társadalommal beszéljék meg, nyerjenek szolidaritást szülőkkel, stb., hogy álljanak a tanárok mellé, hogy az érdekérvényesítésük sikeresebb legyen, ezt én megértem. De az, hogy tinédzsereket, sőt, még kis gyerekeket is kivisznek erre, és belevonnak ebbe, veszélyes, mert hát tudjuk nagyon jó, te is voltál gyerek, én is, hát nem lázadásra tanítottak bennünket még akkoriban, hanem engedelmességgel kellett megtanítani. Hát akkor még nem volt pszichológusok, stb., ment a fizikai erő is, mert ugye az ember sokszor elment, én elmentem a falig, sőt, adnám túl is, és akkor ugye megkerestek, visszavontak, fonok nélkül ez nem ment. Egy-két emlékezetés verés, és annak a fájdalmai maradandó, nem lettem lelkisérültől, hát nem is értem ezeket, akiket most beszélnek erről, hogy mi ez.